Ott van, ahol folyik. Aha, ott van az. Itt is folyik el. Ez csak mellé Az csak belé csorog. van. Aha. Jó, elég lesz. Úgy Várjál? is ki fog folyni, tele van majdnem. Nézd meg, a kurva anyját. Ott folyik. Ó, basszus! Hátul is! Onnan fölülről jön. Tudom. Azt a de durva. Ez ennyire nem folyik. Tudom. Ezzel egy métert nem menjél. Hát ez nem semmi.